Ez egy 180 000 forintos Husqvarna fűnyírógép, amiben egy kínai szutyok szar motor van benne. 2 éves gép, a dugattyú, vagyis a henger az már szarrá van kopva, a forgattyúsház tele van alumíniumporral, a furatoknak a széle csupa sorjás, a forgattyúsházban ilyen leváló darabkák vannak. Ez egy igazi szar. Ez egy 180 000 forintos Husqvarna, amiben egy kínai motor van. Hát ilyet nem kell venni. Valamelyik nap volt itt egy Stihl fűnyírógép is, az is egy 2 éves gép, ugyanezzel a motorral szerelve. Arról már nem is beszélve, hogy a Husqvarna arra sem képes, hogy küldjön hozzá legalább egy méretpontos főtengelyt.